Sziasztok, Jónás Mátyás vagyok, ez a Matyi & Game Gaming és Stream csatorna, ahol 3 fő dologgal fogunk foglalkozni. Elsősorban benne van a nevébe is, hisz ezeket takarja gaming, tehát játék. A játékok streamelésével és közvetítésével fogunk foglalkozni. A második, nyilvánvaló a stream, tehát igazából élőzni fogunk, tehát itt minden jó játék lesz, amire ti kíváncsiak vagytok, tehát erről majd később. A másik a tech világ, ami arról fog szólni, hogy termékteszteket fogunk csinálni, olyan termékekről, amikről ti még nem hallottatok, vagy csak nem tudtok róla, mert rengeteg ilyen van, amit még képernyő elő nem raktak. Tehát igazából még ezt fogjuk fölvenni, és hogyha kíváncsiak vagytok rá, akkor nincsen más dolgotok, mint hogy feliratkozni, lájkolni a csatornát, kövessetek be minket, és nyilvánvaló értesítést fogtok kapni abban a pillanatban, hogy mi felrakjuk ezeket a videókat. Na, az, hogy ez honnan jött, ez csak egy hirtelen kiötlött dolog, ez egy hirtelen kitalált dolog, mert igazából nekem van munkahelyem, de szabad időben én ezt szeretném, és ezt is fogom csinálni, hogy tikteket egy kicsikét szórakoztassalak, és bemutassam azokat a termékeket, amiket a hétköznapban lehet, hogy tik is tudtok hasznosítani, és egy kicsikét a mélyére fogunk ásni a dolgoknak, tehát ezeknek a tech dolgoknak a szoftverét, a hardverét, a mindennapi felhasználás, hogy kinek ajánljuk, miként és hogyan. Na most ez úgy fog működni, hogy csetelés közben, vagy chat alatt ti kérhetitek azt, hogy ti ezt szeretnétek látni, vagy azt szeretné, erre vagytok kíváncsiak, vagy arra vagytok kíváncsiak. Na most én ezt meg fogom nézni, meg fogom rendelni, le fogom tesztelni, bővebben a mélyére fogunk ásni, és közzé lesz téve, hogy ti is meg tudjátok nézni. Ez nem minden esetben lesz így, hisz nyilván nekem is munkahelyem van, ez saját finanszírozásból fog menni ez az egész, tehát saját zsebből lesz üzetve minden. Tehát ez nem egy olyan kettőre fog menni, de törekszünk, vagyis törekszek arra, hogy minél jobb, minél gyorsabb és minél átdolgozottabb videót tudjak nektek szolgáltatni, minél tartalmasabbak legyenek ezek a tartalmak. Na, az, hogy most hol tartunk éppen jelenleg, még nagyon az elején. Tehát én kifejtem ezt nektek bővebben, nagyon-nagyon kevés minden van meg ehhez az egészhez, de én úgy gondolom, hogy én most azon vagyok, hogy hétről hétre, hónapról hónapra jobb és gyorsabb és megfelelőbb videókat tudjunk nektek csinálni. A másik, az első videónk feldolgozása, és tehát az első videónk az nem itt fog, hanem folyamatban van már egy másik hely, mert sajnos szűkülködünk, tehát elég kicsi a helyünk ahhoz, hogy nektek ezeket a dolgokat meg tudjuk csinálni, de már ez is folyamatban van, tehát másik helyen lesz az egész. Nagyon sok minden olyan dolog nincsen még meg, ami ezekhez a dolgokhoz fog kelleni, vagyis kell. De ez is folyamatban van, 0-24-ben kutatjuk a dolgokat, hogy mik kellenek, hogyan tudunk nektek minél jobb, tartalmasabb és minőségibb videókat föltölteni, amit tudtok nézni ti is, és kérlek szépen titeket arra, hogy támogassatok ebbe. A támogatást én az alatt értem, hogy iratkozz fel a csatornára, vagy dobj egy lájkot, nekünk ez is elég. Mink nem ezért csináljuk, mert nyilvánvaló tisztában vagyok azzal, hogy versengeni nem tudok, de nem is ez a fő szándékom. Tehát igazából nekem ez csak egy kellemes időtöltés, amit én úgymond szeretek csinálni. És amit én meg fogok nektek örökíteni, hogy ti is részesei lehessetek ennek az egésznek. Úgyhogy nincsen más dolgod, mint hogy iratkozz fel és nyomj egy lájkot, ha tetszik a videó. Ha nem tetszik és nem szeretné értesítést kapni ezekről a dolgokról, és nem támogatod, akkor nyomj egy dislike-ot.